Dunabogdányban pihentek a Terézvárosi Család és Gyermekjóléti Központ ellátottjai. Népszerű a Terézvárosi Önkormányzat siófoki üdülője. Negyedik hét a Terézvárosi napközistáborban. Terepgyakorlaton a 6. kerületi pedagógusok. Megnyitotta kapuit a 15. tekatábor. Laukó István 90 éves lett. A Benc úrház kertjében ünnepeltek a nyugdíjasok. Javaslattétel Terézvárosi kitüntetésekre. Vastag Tamás koncertje a Hunyadi téren. Köszöntöm Önöket, Dombóvári Gábor vagyok. Terézváros elmúlt heti eseményeinek összefoglalóját látják itt a 6-os csatornán. A Terézvárosi Önkormányzat jóvoltából a kerület gyermeküdülője Dunabogdányban ez alkalommal a Terézvárosi Család és Gyermekjóléti Központ ellátottjait, lakóit látta vendégül. Nagyrészt egyszülős családok jelentkeztek, és olyanok is, akik nem engedhetnének meg maguknak egyhetes nyaralást saját erőből. A résztvevők kirándultak, boboztak, kézműveskedtek, és a jó időnek köszönhetően az üdülő adta lehetőségeket is maximálisan ki tudták használni. Stábunk elutazott a helyszínre, így most egy dunabogdányi hangulatos összefoglaló következik. A Terézvárosi Önkormányzat jóvoltából a Terézvárosi Család és Gyermekjóléti Központ már negyedik éve táborozta családokat itt Dunabogdányban. Immár próbáljuk színesíteni a programjaink skáláit. Elmentünk már idén például Vácra is már. Az eddigi évekhez képest nem történt meg ez a program. Most már voltunk Vácon, és elnéztünk egy múzeumban, ahol egy régészeti foglalkozás várta a kisebb gyerekeket. A felnőttekkel meg elmentünk város nézni, és egy idegenvezető vezetett végig Vásznak egy részén, a központtól elindulva egészen a Váci diadalívig, ami nagyon-nagyon tetszett a családoknak. Amit még biztosítunk itt a programot a családoknak, elmegyünk Visegrádra, boboztunk a tegnapi napon, amit mindig nagyon várnak, az a tábornak a csúcspontja, a bobozás általában a gyerekeknél, és ami még a legkedvelte program, a legnépszerűbb, az pedig a medencézés. Nagyon szeretnek, hideg a medence víz egyelőre, de teljesen jéggé fagyva jönnek ki a gyerekek, de ők akkor is medencézni fognak, nem tudjuk kiszedni őket, úgyhogy ez nagyon sokat segít egyébként a programok kiválasztásánál is, hogy van egy ilyen lehetőségünk itt ennél a táborosztató helynél, hogy van egy medencénk. A családok összetétele nem változott különösebben az elmúlt 4 évhez képest. Vannak olyan családok, akik már második alkalommal jöttek el hozzánk, illetve velünk. Idén is voltak, akik már több egyére voltak a intézményünkkel táborozni. Igyekszünk mindig új családokat kiválasztani arra, hogy eljöhessenek a táborba velünk, ugyanis sok-sok-sok új ügyfelünk van, és mindig egyre több lesz, és folyamatosan azzal találkozunk, hogy rengeteg olyan problémával küzdenek, ami miatt nem tudnak önmaguktól elmenni, saját önerőből táborozni, vagy akár nyaralni, pláne, hogy ez nem egy fizetős tábor, úgyhogy ez jól is jön ki, hiszen biztosítja ezt az önkormányzat a családjainknak, úgyhogy ez hatalmas lehetőség mindenkinek, aki részt vesz itt velünk a táborunkban, rengeteg élményt biztosítunk nekik. Volt olyan kislány és kisfiú, aki még életében nem hajózott, és most, amikor Vácra átmentünk, akkor ugye komppal mentünk át tahított faluról, és hatalmas élmény volt, és tátott szájjal nézték a vizet, és hogy megy a hajó, bár rövid volt az út, de az nagyon nagy, sokat jelentett a gyerekeknek. Mi azért szeretünk idejönni, mert igenis sok programot és olyan programokon vehetünk részt, amit ugye sajnos anyagi helyzetünktől függően nem engedhetünk meg egyébként magunknak. Például a visegrádi bobozást említenünk ki leginkább, amit a fiúk nagyon élveznek. Akkor tavaly voltunk lovas helyen, ahol megismerkedtünk lovakkal. Voltak itt például most voltak, mert minden egyes évben szokott lenni itt kint polgárőrök, akik mutatta be nekünk motorokat, motoros mutatást mutattak, és felülhettünk nekik a motorjukra, tavaly még a kocsiukba is belülhettünk, most nem hoztak magukkal. Ebben az évben még elmentünk Vácra például, ott voltunk túrázni, a kicsit lent maradtak húgozni. Mi a kedvenced, mi az, amit itt nagyon szeretsz a táborban? A kaja.
A kaja, de milyen kaja? Kebeg víz! Ma például ebédre kaptunk gíroszt, de csak hús többitában és salátát. Hatan érkeztettek a táborba, a legkisebb most alszik, és a testvéreddel, aki altatja. Mit jelent számotokra ez az egész tábor? Mit jelent az, hogy együtt lehettek itt családilag? Miért jó ez a tábor? Hát azért jó ez a tábor, mert megismerkedhetünk a körülöttünk élő családokkal, akikkel igenis tudunk barátkozni, akiket még az óvodák, iskolákon belül nem ismertünk meg. Itt több emberrel találkozhatunk. Nagyon szeretünk mi így itt lenni, mert tényleg egy igazi nyaralás, amit ugye sokszor nem engedtek meg magának. Az emberek. Meg, igen, legtöbb család, és nagyon örülünk neki, hogy részt vettünk itt. Hát sziasztok, itt vagyunk Duna Bogdányban, belül fényes napsütés van. Azt hiszem táborozása igazán kellemes és igazi nyári idő. Hogy érzitek magatokat? Nagyon jól érezzük magunkat. Igen. Na, mi volt neked ez a kedvenced eddig? A Penki üzizén, akkor persziasz. Na, akkor anya, lefordítjász? Bobozni voltunk is, nagyon tetszett neki tegnap. Milyen programjaitok voltak, miért szerettek itt lenni, visszajöttök-e jövőre? Legelsőnek vagyunk itt, és nagyon tetszik nekünk, mert rengeteg ilyen családi program van, voltunk fagyizni is, vannak ilyen csoportos játékok, tevékenységek is, ezeket nagyon jól összhangba össze lehet hozni. Mit szeretsz itt Duna Bogdányban? Azért ez egy gyermeküdülő, ami gyakorlatilag nincs korhoz kötve, minden korosztály megtalálhatja itt a szórakozását. Ti például, amikor a gyerekek például lefekszenek, akkor milyen programjaitok vannak? Hát általában mi össze szoktunk ülni, mint szülők. Nagyokat szoktunk beszélgetni még így este, de annyira későig még nem. Ugye a gyerekekhez fel kell menni aludni, de hogy a következő napra azért kipihenve legyünk, de így alapjáhatban, hogy családias a helyzet, úgyhogy nagyon jól el vagyunk szerintem. Egyre népszerűbb a Terézvárosi Önkormányzat tavaly vásárolt siófoki üdülője, amely novemberig több turnusban várja látogatóit. Még lehet pályázni a családi kikapcsolódásra. Elsősorban a kerületi szociálisan rászoruló gyermeket nevelő családokat és a 62. életévüket betöltött terézvárosi lakosok pihenését szeretnék segíteni. Az önkormányzat siófoki pihenő ingatlanja a város belterületén, az Ezüstparton, a parttól mindössze 140 méterre található. A turnusok heti váltással folyamatosan november 4-ig tartanak. Az üdülés 6 éjszakás, kedden 10 órától hétfőn 10 óráig. A jelentkezők elhelyezésére 11 szoba áll rendelkezésre. Az elérhető szolgáltatások szállás, reggeli, medence és wellness használat. Az üdülő igénybevételének kedvezményes díja 62 év feletti felnőtt részére személyenként napi 2000 forint. 18 év feletti felnőtteknek szintén 2000 forint, 18 év feletti tanulmányokat folytató gyermekeknek 1500 forint, míg a 6-tól 18 éves gyermekeknek 1000 forint per fő per éj. Az üdülő használat 6 éven aluli gyermekek számára díjmentes. A 400 forint per fő per éjszaka összegű idegenforgalmi adófizetési kötelezettséget az önkormányzat átvállalja. Az üdülési lehetőség feltételeiről bővebb információ a www.terézváros.hu weboldalon olvasható. Pályázni személyesen a Terézvárosi Polgármesteri Hivatal Humánszolgáltatási Főosztálya lehet a 6. kerület 5-ös utca 3 szám alatt.
A Terézvárosi napközis tábor negyedik hetében ismét kedvezőre fordult az időjárás, amit ki is használtak a táborlakók, akik ezúttal is változatos eseményeken vettek részt. A gyerkőcök a hagyományokhoz híven különböző témájú csoportokra osztva élik mindennapjaikat. A programokban a Vizek barátai a Bajza tanúszodában edzésen vettek részt, és strandoltak, mások görkoriztak, bowlingoztak, voltak a Bikás és a Tarzan parkban, a táborhoz közeli Hunyadi téri és a Bencz úr kerti játszótereken. Egyik délelőttön Kőhalmi Ferenc bűvész különleges show műsorával a szó minden értelmében elvarázsolta a gyermekeket és a tanárokat is. Nem maradhatott ki a sláger helyszín sem, a fővárosi állat és növénykert. Egy új helyen, a 6. kerületben található Hopp Ferenc Kelet-ázsiai Múzeumban a tárlatvezetés után papír tányérokra festhettek ázsiai motívumokat a kézművesek. Stábunk ezúttal a különbusszal Szigethalomra a középkori történelmi Emese parkba utazókat érte utol, ahol kalóz kalandban vehettek részt a gyerekek és a felnőttek. A hetet minden csoport aszfalt rajzoló versennyel zárta. Napközis tábor programjaiból mindig kiválasztunk egyet, most ezúttal a sportcsoportot és a kézműves csoportot kísértük el az Emese Parkba. Mesélj nekünk, hogy mit is csináltak itt a gyerekek. Az Emese Parkban még most kezdődött a program, amiről mesélni tudok, az a Derkovics iskolában zajló programok sora. Ugye a sportcsoport elsősorban a sportra fókuszál, és a programjaik is ebben a témában szerveződnek. Egy részük az iskola területén belül a sportpályákon zajlik, ezt próbáljuk színessé tenni, mindenféle kidobós, különböző labdajátékok, mászokkal, kisebb akadályversenyek változatos megszervezésével. Azon kívül voltunk az Olimpia Parkban, ahol ugye szintén a különböző ügyességi mászókákon és játékokon keresztül ügyesedtek a gyerekek. Volt egy kis vizes akciójuk is, illetve hát most úszodában nem jutunk el, az majd a jövő heti programok között van. Aszfalt, olyan programok is várnak rájuk, amik közös, tehát minden egyes csoportnak egyformán élvezetes program. Bűvész látogatott el hozzánk az iskolába, azt nagyon élvezték a gyerekek, aszfaltrajzverseny várja őket, még holnapi napon megyünk állatkertbe, és nagyjából azt hiszem, hogy most így a nagy részét felsoroltam. Az én csoportomban 20 fiú van jelen, és nekünk az a feladatunk, hogy vigyázzuk, óvjuk az egészségüket, és amellett meg még élvezzék is, aztán mesélik otthon, hogy mennyire jól érzik magukat. Az Emese Park ez egy Árpád-kori várispánság, egy felépített, újonnan épült várral, egy skanzenfaluval. Itt az Őskultúra Alapítvány készítette, és a tagok a saját kezükkel, saját erejükkel kőből ezt a fedett várat, és a skanzenfalutól mesterségeket mutatunk be, a kovácsüzemet, a kerámikus mesterséget, gyertyamártást, textilfestést. Van egy hatalmas halastavunk, közepén egy szigettel, amit körbehajókázunk a fa hajóinkkal evezve. Itt most velünk voltak a gyerkőcök, nagyon jól éreztük magunkat, fantasztikus kis csapat volt, egy interaktív mesés vetélkedőt játszottunk, hajókáztunk, és kalózkodtunk egy nagyot beöltözve.
200 gyermek. Múlt héten elmondtad a Csodák palotájában, hogy hogy éreztétek magatokat. Most mesélj nekem a mai napról, és a héten mi volt a legjobb buli? Hát nagyon jó volt, de ez is tetszik. Itt vagyunk az Emese parkban, eljöttünk busszal, sok kilométert utaztunk, és most életemben először ilyen csónakba kelhetek, csak hajókba voltam. Egy nagyon nagy zászlót lobogtatott a Kalóz bácsi, és át kellett azon ugrani a végén. Ki győztek, a sportcsoport vagy a kézműves csoport? Sok játékban a lányok, sok játékban a fiúk győztek, mert hát mindenki nagyon ügyes. Környezeti neveléssel foglalkozó 6. kerületi pedagógusok júliusban terepgyakorlaton vettek részt a Terézvárosi Önkormányzat támogatásával. Az immár hagyománynak tekinthető tanulmányi kiránduláson az idén a Dél-Dunántúl vidékét járták be. A háromnapos program első napján a 43 tagú csapat Zseric kisfaludra látogatott, ahol megtekintették a Csillagparkot és a Zseric élővilága kiállítást. Ezt követően a bőszénfai szarvasfarmra látogattak, majd kisvasúttal mentek Sasrétre. Másnap a szaporcai ős-dráva látogatóközpont tanösvényén ismerkedtek az ősi magyar ormánsági házi állattartással és a fűszernövénytermesztéssel. Ellátogattak kórós, festett fa mennyezetű református templomába, ezután pedig az abaligeti Cseppkőbarlang természeti kincseit ismerhették meg. Zárásként a drávai sétahajózás során egy kormorán telepet láthattak, a Vokányi Trinitás sajtműhelyben pedig kézműves termékeket kóstoltak az óvoda és iskola pedagógusok. A terepgyakorlat utolsó állomása egy borpincészet volt, ahol a csapat ebéddel egybekötött borkóstolóval zárta a programot. Az önkormányzati percek vendége lesz a 6. kerületi polgármesteri hivatal környezetvédelmi és civil kapcsolatok tanácsnoka Matokanovic Lídia, valamint Árvai Balázs ötletgazda, a 6. kerületi Szinnyei Merse Pál gimnázium igazgatóhelyettese. A hagyományoknak megfelelően a Terézváros közrendjéért és közbiztonságáért közalapítvány, a TEKA, az idén is megrendezi ezúttal 15. alkalommal a hagyományos nyári táborát Balatonföldváron. Az iskolák vezetői által kiválasztott, szociálisan rászoruló terézvárosi diákoknak nyújt tartalmas és élményekben gazdag kikapcsolódási lehetőséget. A táborozók nem csak a magyar tenger szépségeinek örülhetnek, hanem a már megszokott programok is várnak a gyerekekre, a közbiztonság témaköréhez kapcsolódva. A diákok többek között csapatversenyeken vesznek részt. Betekinthetnek a rendőrök és a tűzoltók, valamint a büntetés végrehajtás munkájába, és drogprevenciós oktatást is kapnak. Remélhetőleg a jó idő is társul melléjük. Stábunk ezúttal az indulás pillanatait örökítette meg. Terézváros közrendjéért közbiztonságáért közalapítvány idén is megrendezi a népszerű közbiztonsági táborát Balatonföldváron. Idén is közel 70 gyereket fogunk elvinni és fogunk nyaraltatni. Ami még különlegessé teszi az idei tábort, hogy ez a 15. TEKA tábor, hogy mindenféle apró meglepetésekkel, apró ajándékokkal fogunk kedveskedni és meglepetésekkel a gyerekeknek. Tekintve, hogy ez egy közbiztonsági tábor, ez megadja a programoknak a keretét. Fog jönni a katasztrófavédelemtől, előadó fognak jönni a rendőrségtől, különböző előadásokat tartani. Hál' Istennek sikerült megnyerni az idei Szent György díjasunkat, hogy jöjjön le és tartson a gyerekeknek egy kerékpáros kresszoktatást, illetve
fognak jönni a büntetés végrehajtásról is előadók és bemutatókat fognak tartani, illetve idén első alkalommal elhívtunk egy népművelődési csoportot, akik mindenféle kézműves programokkal fognak a gyerekeknek kedveskedni. Hát két derkos leányzó volt a bátor vállalkozó, aki elmondja nekünk, te harmadik alkalommal vagy most már a táborban, és te pedig első alkalommal. Miért jelentkeztél? Mi volt az a pillanat, amikor úgy döntöttél, hogy idén elmegyek a te a táborba? Hát jók voltak a barátok, akikkel ugye megyek, és úgy gondoltam, hogy lehet új barátokat is szerezni. Te harmadik alkalommal mész már, te miért jelentkeztél ismét? Hát igazából azért jelentkeztem ismét, mert én nagyon-nagyon jól éreztem magamat, és elég sok új barátom is lett. És most, hogy jönnek ugye a legjobb barátnőim is, meg barátaim, így úgy érzem, hogy nagyon jó lesz maga a tábor, és igazából nagyon szeretem az ottani ilyen programokat, mert ilyen játékosak, és az se baj, hogyha valamiből nem vagy olyan jó, meg hogyha jobb. Csapatjátékot így sokkal jobban lehet gyakorolni, mert ugye csapatban leszünk végig. Mit jelent az a közbiztonság? Mit csináltok a táborban? Mi az, ami neked a legjobban tetszett a 3 év alatt? Hát igazából nekem azt tetszett a legjobban a 3 év alatt, hogy egyszer jöttek ugye a rendőrök, és volt egy olyan program, amikor ugye így be lehetett törni az egyik ajtót, meg csinálhatunk olyat, hogy elbújtunk egy szobában, és akkor betörték az ajtót, megkerestek minket, és ez ilyen nagyon izgalmas, én egy kicsit féltem is az elején, mert nagyon hangosan beszéltek, de én nagyon élveztem. Őstáborozók vagytok mind a ketten, Bajzas Uli 6. alkalommal, két tannyelvű 4. alkalommal táborozik. Miben változott a tábor ennyi idő alatt? Hát ugye a napoknak a száma változott, ha jól emlékszem, még 2 éve 7 volt, most 10, igazából én másban nem vettem észre változást, ugyanolyan jó elmenni oda, és minden évben visszahúz a szívem. Neked melyik tábor tetszett eddig a legjobban? Hát ez a teka, ez nagyon jó ez a teka tábor, mivel nagyon sokat tudunk fölödni, és mivel 10 napos ez a tábor, így szinte minden Balaton fölváros helyre tudunk jutni. István a napokban töltötte be 90. életévét. Szili Kovács Tibor önkormányzati képviselő köszöntötte az ünnepeltet, és átadta neki Orbán Viktor miniszterelnök köszöntőlevelét, valamint Hassai Zsófia Terézváros polgármesterének oklevelét. Pista bácsi 57 éve él Terézvárosban, és nem csak ez a szám mutatja, hogy mennyire hűséges típus, hanem az is, hogy nyugdíjazásáig ugyanazon a helyen dolgozott esztergályosként. Egy fia és egy fiú unokája van, akik Svájcban élnek, de rendszeresen látogatják őt. Pista bácsi nagyon büszke rá, hogy külföldön született ma már jogász unokája, gyönyörűen és választékosan beszéli a magyar nyelvet. Párjával nagy társasági életet élnek, soha nem unatkoznak, a hosszú élet titkának is ezt tartja. A mai napig aktívan sütnek, főznek, takarítanak együtt. A köszöntésére érkezett képviselőt is saját készítésű mákos beiglivel várták. További jó egészséget kívánunk az ünnepeltnek. A Nyugdíjasok Budapesti Szövetsége alapításának 30. évfordulóját ünnepelte a terézvárosi Benc úr kertben. Az eseményen részt vett Szalai Bobrovnicki Alexandra főpolgármester helyettes és Simonfi Márta Terézváros humán területért és kultúráért felelős alpolgármestere. Az ünnepség a budapesti rendőrfőkapitányság kórusának műsorával kezdődött, majd vég Néreményi Mária, a Nyugdíjasok Budapesti Szövetségének elnöke foglalta össze a szervezet 30 éves történetét. Köszönetet mondott támogatóiknak, többek között a fővárosi önkormányzatnak azért a segítségért, amivel hozzájárult programjaik, rendezvényeik, közös kirándulásaik megvalósulásához.
értékes, győzedelmes 30 év. Szeretünk gondolkodni, sokszor mérlegelni az eldöntendőkbe. Nyitottak vagyunk az újra, a megtanulandókra, a szépre, a megőrzendő múlt értékeire. Gondozzuk hagyományainkat, szeretjük a verset, a dalt, a táncot. Odafigyelünk kortársi közösségeinkre, a családra, környezetünkre, és a velünk élő fiatalabb korosztályra is. Én azt hiszem, hogy 6. kerület területén van ugye a Benc úrház is, a Benc úr Kertel Egyetemben, hogy mi mindig és nagyon nagy figyelmet fordítottunk az idősekre, mindenféleképpen támogatjuk őket. Ez nem véletlen, mert én sem vagyok már 20 éves, tehát hogy van hatásom a testületre, reményeim szerint. Úgyhogy ténylegesen nagy örömünkre minden olyan támogatást megkapnak, olyan kulturális eseményeken vehetnek részt, olyan gyógyászati támogatások, mint például a Széchenyi fürdő. Ugye itt vagyunk ezen a forró nyárban, úgyhogy ez eszembe jut, hogy hihetetlen sok minden, amit polgármester asszony és a testület jóvoltából meg tudunk adni az időseknek. Budapest főváros 6. kerület Terézváros önkormányzata képviselőtestületének rendelete az önkormányzat által adományozható elismerő címekről és kitüntetésekről tartalmazza a Terézváros díszpolgára cím, a Terézvárosért, a Terézváros mestere és a Terézváros sportolója kitüntetés adományozásáról szóló eljárási szabályokat. Az írásbeli indoklással ellátott javaslatot 2019. augusztus 15-éig nyújthatják be a polgármesternek, a 1067 Budapest 5-ös utca 3 szám alatt, ugyanúgy, ahogy a From Pál emlékérem és a Terézváros szociális segítőjének emlékérem kitüntetettjeinek felterjesztését. A From Pál emlékérem átadására minden év októberében, míg a Terézváros szociális segítőjének emlékére átadására minden esztendő novemberében, a Szociális Munka Napja alkalmából rendezett ünnepségen kerül sor. Bővebb információ a www.terezvaros.hu weboldalon található. Vastag Tamás fonogramdíjas előadó művész volt a vendége ezúttal a Hunyadi téri zenepavilonnak. Az énekes az X-Faktor című tehetségkutató révén vált országosan ismertté, de tehetségét hamar felfedezte a színház is. A következő alkalommal július 27-én szombaton 18 órától Wolf Kati előadó művész lesz a Tér Zene, Zenetér esti koncertsorozatának vendége. Bízom benne, hogy ismerik ezt a csodálatos dalt. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances? We've been sharing love before the night was through. Tér zene, zene tér címmel az önkormányzat által meghirdetett programsorozaton vagyunk jelenleg. Több éve folyik ez a program. Nyáron minden szombaton este egy-egy neves művész lép fel. Ma este Vastag Tamás, dalénekes és színész. A jövő héten, július 27-én Wolf Kati lesz a fellépő vendégünk, amire szintén nagy szeretettel várjuk terézvárosi lakosokat, illetve a többi budapesti érdeklődő lakost is. Őrizd az álmod, míg élsz. Csak te, hogy figyelj, ez a végtelen körforgás nem múlhat addig, míg élsz.
legyen általa több a világ. Az örvény le is húz még. Először is nagyon szépen köszönöm, hogy itt lentek a Terézváros önkormányzatának. Nagyon-nagyon jó idő van, sőt, több mint jó idő van. Nagyon tűznap, úgyhogy mindenki próbál árnyékos területet keresni. Igyekeztem olyan műsort hozni, ami a fiatalabb és az idősebb korosztálynak is egyaránt tetszik, régebbi és modernebb dalokat is, meg saját, nyilván saját dolgokat is. Alapvetően a mai nap folyamán, ami egy fontos feladat lesz, az, hogy egy kicsit az ülőhelyeket elhagyva közelebb jöjjünk a színpadhoz, de szerintem nagyon fogja élvezni a közönség, legalábbis én mindent meg fogok tenni az ügy érdekében. From my own free job. Do what you think that you want to do, but honey, lay off my shoes, don't you step on my blue suede shoes. Yeah, why can't you think about lay off my blue suede shoes. Az előadás előtt beszélgettünk, és azt mondta, hogy imádja a zenét, és többször kijár a Hunyadifére. Hogy érezte magát? Nagyon jól éreztem magamat, és én mindig, minden héten kijövök ide a Hunyadira, mert imádom a zenét, mert nekem az Árai Márta, meg a Vámosi, a nagynéném az Árai Márta. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy fázós alkonyon. Nagyon szépen kösz az ölelést, ne felejtsd el, ne felejtsd el, hanem sok óra múlva, amikor mész hazafele, akkor őrizd meg a szívedben. Nagyon szépen köszönöm. Fantasztikusan vagytok, köszönöm szépen. Kedves nézők, megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Terézváros elmúlt heti eseményeinek összefoglalóját látták itt a Hatos csatornán. Hívjanak minket, írjanak nekünk a képernyőn látható elérhetőségeken. Legközelebb a szokott időben egy hét múlva ismét találkozunk, addig is minden jót, a viszontlátásra!